Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól, a Szentlélek közösségében. Amen. Krisztusban szeretett testvéreim, a mai napon ismét gyermekeink műsorát hallgathatjuk. A fennálló ének után kerül sor gyermekeink műsorára, és ezt követően a gyermekek műsora után pedig jön a főének, majd előfohász igehirdetés, és ezt követően pedig presbiter testvéreink eskütétele, áldása, majd pedig a régi presbitereinknek köszönetmondás. Most pedig akkor kezdjük Isten tiszteletünket. A 845. dicséretünket énekeljük fennállva maradva. A 845. dicséretünket énekeljük, mely így kezdődik, tégy, Uram, engem áldássá. Meggyulladt a harmadik gyertyám advent harmadik vasárnapján. Megéreztem kellemes melegét, eszembe juttatta az Isten szeretetét. Az Isten elküldte a megváltott, mégsem nyitottak neki ajtót. Az Isten leállázta hozzánk magát, elküldte egyetlen szeretett fiát. Uram, karácsony jön megint, te mindig ott eszel velem, betölti most is lelkemet, ajándékod a kegyelem. Gyertek közelebb a mikrofonhoz, menjetek bátran közelebb. Mi mindent kaptam már, de most hadd adjak én is valamit. Szerény ajándék, ezt tudom, mégis legyen e hála itt tiéd, hadd áldjam tetteid. Advent után, amikor a csendnek vége lesz, az égi fény jelzi, megérkezett. Piros szívek, arany húrján majd fölkacag, ozsána, dicséret és hódolat. Az én szívem is megérinti az öröm, és hirdetem mindenkinek, hogy íme jön. Advent után, amikor a csendnek vége lesz, az égi fény jelzi, megérkezett. Advent alatti földön élő emberek, kongassátok az elhallgatott szíveket. Legyen csengés bongás a föld terén át, úgy várjátok az örök Isten szent fiát, mert jön, mert nem sokára itt leszen, az ég fénylő csillag képében megjelen. Advent után, amikor a csendnek vége lesz, és az ég fény, és az égi fény jelzi, megérkezett. Karácsony jön hatalmas és titokzatos, kigyulladnak szívek, tüzek és csillagok. Megtalálják Jézus Krisztust az emberek, s a békesség zászlója leng a föld felett. Béke, öröm, szeretet és jó akarat, játsszák el a karácsonyi himnuszokat, s velünk zengi a boldog föld az éneket, Urunk szabadítónk megérkezett.
Minden advent kegyelem, vétkem jóvá tehetem. Minden advent vigalom, Isten úrra viharom. Minden advent érkezés, átölel egy drága kéz. Minden advent alkalom, győzhet saját magadom. Minden advent ítélet, így kellene, s így élek. Minden advent ima is, Uram, fogadj be ma is. Minden advent szeretet, Betlehembe vezetett. Köszönd meg hát a csodát, a világ karácsonyát. A te neved, soha zongzunk, imádkozom. Zárd be a szívem a rossz előtt, a jóhoz adja elég erőt. Áld meg a karácsony ünnepét, küldj el Jézus szeretetét. Amen. Köszönjük szépen, nagyon ügyesek voltatok. Köszönjük nagyon. Krisztusban szeretett testvéreim, folytatjuk Isten tiszteletünket, közben megköszönöm gyermekeink műsorát, köszönjük a felkészítőnek is, Tündének is a felkészítést. A 722. dicséretünkkel készülünk Isten igének hallgatására. A 722. dicséretünket énekeljük, mely így kezdődik, mind a három versét, Ó Jézus árva csendben, az ajtón kívül állsz. Közben kérem ma a gyermekeinket, hogy az ének alatt fáradjanak ki a gyermekfoglalkozásra. Yeah.
Imádkozzunk fennállva. A mi segítségünk jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Krisztusban szeretett testvéreim, Isten igéjét olvasom, úgy, amint az írva található, a Máté írása szerint való Szent Evangélium 11. fejezetének 2. versétől a 10. versig terjedően. Isten igéjét olvasom, hallgassuk figyelemmel és alázatossággal Máté evangéliumának 11. fejezetéből a 2. verssel kezdődően a következőképpen. János pedig, amikor hallott a börtönben Krisztus cselekedeteiről, elküldte tanítványait, és megkérdezte tőle: te vagy-e az eljövendő, vagy mást várjunk? Jézus így válaszolt nekik: menjetek és mondjátok el Jánosnak, amiket hallotok és láttok, vakok látnak, és bénák járnak, leprások tisztulnak meg, és süketek hallanak. Halottak támadnak fel, és szegényeknek hirdettetik az evangélium, és boldog, aki nem botránkozik meg én bennem. Amikor azok elindultak, Jézus beszélni kezdett a sokaságnak Jánosról: miért mentetek ki a pusztába? Szélingatta nátszálat látni. Ugyan miért mentetek ki? Finom ruhába öltözött embert látni? Hiszen akik finom ruhákat viselnek, azok a királyok palotáiban vannak. Ugyan miért mentetek ki? Prófétát látni? Bizony mondom nektek, még prófétánál is nagyobbat, ő az, akiről megvan írva: íme, én elküldöm előtted követemet, aki elkészíti előtted az utat. Íme, én elküldöm előtted követemet, aki elkészíti előtted az utat. Amen. Szerintem a klímát lehet, hogy le lehet kapcsolni, mert lehet, hogy meleg van. Igen, ott van hátul a távirányító. Erzsike, hátsó asztalon van. Krisztusban szeretett testvéreim, az ünnep szépségéről, annak titokzatásságairól mindannyian nagyon sokat tudnánk beszélni, hiszen gyermekkorunkban, amikor a felsőt is, van még egy az orgonánál, innen lehet, csak kicsit hátrébb kell jönni, bocsánat. Szóval mindannyian, ha visszalapozunk jó pár évtizedet az életünkben, azokra az évekre, amikor még kicsi gyermekek voltunk, és az ünnepnek a szépségét megtapasztaltuk, az ünnep titokzatosságát megéltük napról napra, évről évre, amikor azt éreztük, hogy valami, tényleg valami csoda történik karácsonykor. És jó visszaemlékezni az angyalvárásra, a Jézuska várásra, a templomi műsorokra, a közös éneklésre, a kántálásra, a betlehemezésre, és szerintem most mindannyiunk előtt, mindannyiunk szívében, lelkében megjelentek azok a gyermekkori képek, amik megmaradtak bennünk, pici gyerekként megélhettük, amikor összeült a család, amikor elmentünk a nagyszülőkhöz, és természetesen az a rész is, amikor hát azt láttuk, hogy ahol én felnőttem, ott nem volt villany rendszeresen, különösen a 80-as évek végén. Nem volt villany karácsonykor, nem volt villany az utcán, viszont volt hó, beterítette az egész utcát, nem volt eltakarítva az utca közepén, letaposták az autók, letaposták a szekerek, a lovaskocsik, és mégis elcsendesedett teljesen a világ, és mégis volt valami szépsége, valami titokzatossága annak az ünnepnek.
Az a hangulat, ami betöltötte a templomot, ami betöltötte az ízek, az otthoni ízek, a mákos tészta, vagy a mákos beigli, aztán a dióskalács, vagy éppen azok az ételek, amiket főztünk, vagy főztek. A gyermekkori ünnepek alkalmával elmondott, elolvasott bibliai történetek, mi annak idején a templomban több százan szavaltunk, mondtunk verset. Nem is tudom, hány óráig ültünk a templomban, míg mindannyian az 5-6-7-8 versszakos verseket elmondtuk, de kivárta mindenki, türelmünk volt, aztán még volt kis betlehemes is, igaz, hogy rövid, mert ennyi gyereket nem lehet összefogni, hogy hogyan lehet megtartani a műsort, és valahogy megvolt a hangulata. És most nem azt szeretném, hogy visszamenjünk, és akkor ott ragadjunk abba a világba, hiszen ma vagyunk, ma élünk, itt vagyunk. Mit mond ma nekünk ez az ige? Mit mond ma nekünk ez a történet? A pásztorok annak idején, amikor kimentek, és várták annak a lehetőségét, vagy megszólítattak, és elindultak, és várták annak a lehetőségét, hogy elindulhassanak Betlehembe. Aztán ott voltak a királyok, akiknek, vagy napkeleti bölcsek, akiknek jelezték, akiknek kijelentették, akik tudták, hogy valami történik ebben a világban, és valamit tenni kell, és meg kell keresni, mert valami nagy dolog történik. Meg kell keresni Jézust, és ajándékot kell vinni a kicsi Jézusnak. Keresztelő János azonban már átélte a találkozás örömét. Gondoljunk bele, hogy amikor látta azt, hogy Krisztusra rászállt a lélek, és hangzott, ez az én szerelmes fiam, akiben gyönyörködöm. És ennek a Krisztusnak cselekedeteit még a börtönben sem tévesztette szem elől. Még ott is ott volt benne azt, hogy ez a Krisztus, ő a Krisztus, hallott a cselekedeteiről. Bejutottak a hírek. Akkor a kérdés az, hogy mégis miért kérdez? Miért kételkedik? Mi az oka annak, hogy kérdez? Ki vagy te? Ki az a Krisztus, akire várakozunk? Mikor látta őt, látta, hogy rászállt a Szent Lélek, és elhangzott a mennyei szózat, ez az én szeretett fiam, őt hallgassát. Nagyon sokszor van így a mai ember. Nagyon sokszor vagyunk így mi is, amikor feltesszük aktuális kérdésünket, akkor vajon mennyire figyelünk Krisztusra? Mennyire figyelünk a krisztusi cselekedetekre? Mennyire figyelünk arra, hogy Krisztus mit visz végbe az életünkben? Hogyan jön közel hozzánk? Mit akar az életünkkel tenni, cselekedni? Mert higgyétek el, drága testvéreim, hogy az ő csodálatos cselekedetei ma is megfigyelhetőek. A csodálatos cselekedetei ma is megtapasztalhatóak. Lehet, hogy mindenki nem figyeli, vagy mindenki nem követi egy-egy embernek az életét. De nagyon sok olyan történetet hallunk, nagyon sok olyan történetet hallok én is, személyes élettörténeteket, személyes életbizonságtételeket, amikor látjuk azt, hogy ezekből a bizonságtételekből az sugárzik, hogy Isten ott volt ennek az embernek az életében. Amikor reménytelenné vált az élete, amikor olyan mélységekbe jutott, hogy onnan már kilábalni egyszerűen lehetetlen. Emberileg nézve. Vagy olyan betegségeket él meg valaki, amikor már azt mondják, hogy vége, nincs tovább.
És valami csoda történik. Mert Isten úgy gondolja, hogy még van jövője annak az embernek. Van élete itt ebben a földi világban annak az embernek. Van feladata annak az embernek. Biztos vagyok benne, hogy itt a templomban is vannak olyan testvérek, vagyunk néhányan, akik megéltük már. Megéltünk már ilyen dolgokat, akár a saját életünkben. Amikor úgy padlót fogtunk, hogy csak na, csak lehetett nézni. És valahogy, valamilyen formában utánunk nyúlt az Isten. És azt mondta, én szeretlek téged. És azt mondta, hogy fontos vagy nekem. És azt mondta, hogy tervem van veled. És azt mondta, hogy én még tudlak téged használni. És te igent mondtál. Nem is tudtad talán, hogy mire. A gyógyulásra. Először azt gondoltad, a gyógyulásra, a testi, lelki gyógyulásra. Aztán rájöttél, hogy te megérezted akkor az Isten szeretetét. Lehet, hogy hetek teltek el. Lehet, hogy hónapok. Lehet, hogy évek, amikor megérezted, hogy Isten tervez veled. És lehet, hogy te is kérdeztél, úgy, mint keresztelő János, ki vagy te? Ki vagy te? Hogy én fontos vagyok neked. Hiszen én senkinek nem vagyok fontos. Hiszen én rám senki nem gondol szeretettel. Hiszen, és így tovább, mire leszek én jó? Mire vagyok én jó még? Keresztelő Jánosnak fel kellett ismerni azt, hogy hatalmas az a valaki, akinek ő üzent. És hatalmas az a valaki, akinek a csodáiról még a börtönben is hallott. Hatalmas. És amikor ezt hallja, akkor ugye keresztelő Jánosnak is fel kellett ismernie, és alázatra kellett indulnia. Mit kellett felismerni? Az, hogy ő csupán előfutára az Úr Jézusnak. Ő csupán előfutára volt a Messiásnak. A csodákat nem ő cselekszi, a csodákat nem ő tette. Ő nem gyógyított, nem támasztott fel halottat. Ő, az ő élete csupán, és hadd tegyük ezt idézőjelbe, mert nagyon nagy szolgálat ez, rámutatott Krisztusra. Drága testvéreim, erre az alázatos magatartásra van szükségünk nekünk is. Nekünk is ezt kell megtanulni, hogy nem mi vagyunk azok, akik csodákat teszünk. Közösségünk számára nem mi vagyunk a messiások. Nem a mi munkánk tartotta meg a közösségünket, sem a népünket, nemzetünket, hanem az, aki mindig velünk van, aki az eljövendő, és aki minket használ. És legyen ez az indítás ezen a mai napon a presbiter testvéreink számára, hogy érezzük azt meg, hogy alázattal kell végezzük a szolgálatot, olyan alázattal, hogy az életünk, a cselekedeteink, a gondolataink, a szavaink, a munkánk, az Krisztusra mutasson. Erre a Krisztusra, aki eljött ebbe a világba, hogy megváltson bennünket. Hogy ebbe a szolgálatba elhívjon és indítson, hogy erőt adjon. És ezen a mai napon azért lesz mindenkinek a szívére helyezve az eskütétel után egy bibliai ige is, amely egyrészt ad egy biztonságot, ad egy olyan útravalót, ad egy olyan üzenetet számodra, amely abban segít, hogy tudd, hogy nem egyedül vagy ebben a szolgálatban. Nekem nagy dolog tudni azt, hogy én nem vagyok egyedül. Hogy itt vagyunk egymásnak,
hogy itt vagyunk ezen az úton, és tudni fogjuk azt, hogy ami megvalósul, ugyanúgyan az elmúlt időszakban is megvalósult a gyülekezetünkben, az annak köszönhető, hogy Istenre tud mutatni minden, és egyre több minden. Hogy rá tudjunk mutatni arra Krisztusra, aki a Messiás. Arra a Krisztusra, aki közösséget épít, arra a Krisztusra, aki népeket, nemzeteket tart meg, arra a Krisztusra, aki mindig velünk van, arra a Krisztusra, aki mindig átsegített, és át fog segíteni ezután is az előttünk álló kihívásokon. Keresztelő János szolgálata sok lemondással is járt. Tudjuk, hogy ő nem ilyen szép bársony ruhába végezte a szolgálatot, hanem ruhában volt, ilyen tevesző ruhás szolgálat. Sokszor így is lehet, és lehet, hogy lesz is. Volt is így már, akik szolgáltak, és itt vannak azok a presbiter testvéreink is, akik 50, 30, illetve 18 éve szolgálnak már presbiterként, szolgáltak presbiterként, és most megköszönjük nekik a szolgálatot, hogy bizony volt időszak, amikor ilyen igazi teveszőrös szolgálat volt. Egyszerű. Mert sok mindent nem lehetett tenni. De mégis olyan dolgokat tudtak tenni, ami diakónia, szolgálat, szeretett szolgálat. A nagykanizsai gyülekezet országos hírű volt a diakónia területén. A legnagyobb diakóniai munkát végezte, szeretett szolgálati munkát végezte ez a gyülekezet. Ugyan most is igyekszünk tenni a másikért, azokért, akik rászorultak. Tegyük mérlegre egyházunk szolgálatát is, és lássuk meg azt, hogy bizony ott van a feladat, hogy tudjunk szolgálni, hogy a sánták járjanak, hogy a vakok lássanak, a poklosok megtisztuljanak, a rászorultaknak tudjunk segítséget adni, hogy a szegényeknek hirdettessék az evangélium, ott lenni a világban, ott lenni a városban, ott lenni a Kárpát-medencében, meglátni, megtalálni a szolgálatot, a szolgálati lehetőséget, akár minden rétegen, ahogyan szoktam mondani, jelen lenni az emberek életében, a bölcsőtől a sírig. Ebben a mondatban sok minden benne van, ami a szolgálatunkat erősíti, ami a szolgálatunkra bíztat, szolgálatra bíztat, és természetesen nem csak a presbiter testvéreket, hanem mindannyiótokat. Higgyétek el, hogy szükség van a szolgálatotokra. Szükség van arra, hogy ott álljatok a másik ember mellett, mert lehet, hogy csak egy rövid ideig kell, és át tudjuk lendíteni a nehézséget. Számomra példa az a fiatal leány, aki nem olyan régen olimpiát futott, és egy időig abba hagyta az úszást, és ma újra úszik. Nem hagyta abba. Nem engedte el azt a tehetséget, amire Isten elhívta. És mindannyiunknak vannak ilyen tehetségei. Mindannyiunknak vannak olyan adottságai, amivel a szolgálatban ott tud venni. Imádsággal, imádságos háttérrel, jó szóval, bíztatással.
vagy anyagi támogatással. Mindenre szükség van, és hiszem azt, hogy a kétkezű munka, amikor felfúrunk egy karnist, fölvarrunk, vagy megvarrunk egy karnist, amikor fölakasztunk egy bármit, amikor észrevesszük, hogy az óra még mindig a nyáridő számítás szerint van, és veszünk egy széket, és nyugodtan odállunk, és visszaállítjuk, amikor, és sorolhatnám mindazt, amit lehet, amit meg lehet látni, észre lehet venni. Ne féljünk, legyünk bátrak, és cselekedjünk. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok ma is, és hogy együtt lehetünk. Amen. Imádkozzunk. Keresztelő János imádságát mondjuk. Jézus, Isten báránya, ma újra találkoztam veled, tudom, ki vagy, mégsem ismerlek igazán. Előttem állsz, hozzám jössz, de titok vagy számomra. Ki vagy te, aki napról napra közelítesz felém? Ki vagy te, aki szelíd bárányként elveszed bűneimet? Ki vagy te, aki a Szentlélek által mind a mai napig titokzatosan jelen vagy életemben? Most hozzám költöztél, hogy ismeretlenséget, homálya, vágyát ébresszem bennem, hogy újra és újra keresésedre induljak. Nálam lakozol, hogy mind jobban megismerjelek, és megismertesselek másokkal is. Tanúságot teszel magadról, hogy erőt adj, tanúságot tenni rólad. Hálát adok neked, hogy megelőzöl engem, így utat mutatsz számomra. Járj előttem minden nap, hogy újra tanúskodhassak rólad. Amen. Bizalommal tárjuk fel szívünket magunkban, és néhány pillanatig imádkozzunk a mi Istenünkhöz. Áldott Isten, aki meghallgatja könyörgésünk szavát. Amen. Ti azért így imádkozzatok. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, míg éppen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Gyülekezet foglalja le helyét, és hallgassuk meg a hirdetéseket. A padokon elhelyezésre kerültek a hirdetések írott formában, csak néhányat hadd emeljek ki ebből. A mai nap délután 15 órától Murarátkán lesz ünnepi istentisztelet a gyermekek műsorával, ugyancsak a mai napon 16 órától jótékonysági koncert lesz itt a templomunkban, a Nagykanizsai Család és Gyermekjóléti Központ alapítványi munkájának támogatására, fellép a Dél-Balatoni Advent Kórus, a Meárma trió zenészei, valamint Gyenese Szulamit. A mai napon van az adventi gyertyagyújtás, amelyen mi szolgálunk. Polgármester úrral közösen meggyújtjuk a gyertyát. A kórusunk 17:45-től szolgál. Szent Martin koncert lesz december 30-án. Hirdetem az adakozást,
a nyilasmisi még ma nálunk leadható, tehát a cipős dobozt, hogyha valaki még hozott, vagy a mai nap folyamánhoz, az még leadható nálunk, úgyhogy ha még valaki úgy gondolja, hogy szeretne, az nyugodtan tegye. Tartós élelmiszer csomagot viszünk Kárpátaljára. Fekete Patak és Mágyfalva, az a két település, ahová 240 családot próbálunk segíteni, és holnap megpróbáljuk eljuttatni az adományt az ottani gyülekezetnek, és akkor azt szét fogják osztani. Ugyancsak tartós élelmiszert gyűjtünk erdélyi magyar fülpösre, ahol szorványkollégiumban 49 gyermek él, illetve ott tanítják, nevelik őket óvodáskortól egészen középiskoláskorúig. Alfakúzust indítunk január 8-án, de ettől nem kell megijedni, nem alfába megyünk le, hanem azt jelenti az alfa, hogy alapozás, és olyan alapokra építjük, illetve a kereszténységnek az alapjaival ismerkedünk meg, úgy, hogy közben nem csak a lelkész, hanem olyan testvérek, akik már alfáztak, ők is tartanak majd előadást. Bíztatok mindenkit, hogy jöjjön, aki még nem volt, és ha úgy tetszene gondolni, hogy jelentkeznek, akkor kérünk egy jelzést az ügyeletes presbiternél, szíveskedjenek meghagyni a nevüket, a telefonszámukat. És szeretettel hirdetem a olyan következő heti alkalmakat is. Csütörtökön 18 órától Szászfalvi Lászlóné Farkas Judit csurgói lelkipásztor lesz a vendégünk, tehát csütörtök 18 óra. Pénteken és szombaton, pénteken 14 óra 30-tól hittanos gyermekeinknek karácsonyi műsor főpróbája, és egyben mézes kalács díszítés lesz. 22-én és 23-án, tehát pénteken és szombaton, 18 órától bűnbánat istentiszteletet tartunk, így készülünk majd a szent ünnepre, az úrvacsorai közösségre. 24-én szentesti istentiszteletek lesznek, már ezt délelőtt elkezdjük, 10 órakor a Nagykanizsai Kiscsillag Református Óvoda nagycsoportosainak a karácsonyi ünnepi műsorát láthatjuk, és itt lesznek közöttünk. Délután 15 órától pedig református általános iskola és a hittanosok szolgálatával lesz. És este 21 órától lesz az esti istentisztelet, gyertyafényes istentisztelet lesz. Egy picit, tehát sötét lesz a templomban, gyertyák lesznek, és reménység szerint lesz néhány gondolat is. Úgyhogy várunk mindenkit karácsony első, másodnapján is az istentiszteletekre. Jöjjünk, legyünk együtt, és töltekezzünk, és vigyük magunkkal az Úristen igéjét. Drága testvéreim, a mai nap egy fontos állomás a gyülekezetünknek, hiszen ma fogadalmat, esküt tesznek a megválasztott presbiter testvéreink, a főgondnok és a presbiterek, pótpresbiterek együtt, közösen. Így készülünk, ez az első lépés annak a közös munkának, amelyen elindulunk. Az lenne a kérésem, hogy az ének alatt a 826. dicséretet fogjuk majd énekelni, a 826. dicséret első és második versét, ami kikeressük, még hadd hirdessem azt, hogy a balol nekem balra lévő padsor mögött vannak könyvek, illetve kalendárium, Calvin kalendárium, naptár, bibliaolvasó kalóz. Az istentisztelet után is, és az istentisztelet előtt után lehet majd a következőkben is vásárolni ezekből, úgyhogy én bíztatok mindenkit, aki úgy érzi, úgy gondolja, hogy szívesen olvasgatna ezeket a kiadványokat, azok vegyenek belőle. És szeretettel még hadd ajánljam figyelmükbe, hogy az egyház fenntartó járulék fizetésével támogassák Isten tiszteletünket, illetve a gyülekezet szolgálatát, életét. Az ének így kezdődik, ez alatt, az ének alatt kérem, hogy presbiter testvéreink akkor fáradjanak ide az úrasztalához. Jó, a 826. dicséret így kezdődik, Isten élő lelke, jöjj!
Krisztusban szeretett testvéreim, keresztény gyülekezet, kedves főgondnok, testvérem, kedves presbiter, sportpresbiter testvéreim, a Nagykanizsai Református Egyházközség közgyűlése megválasztotta az elkövetkezendő 6 esztendőre, azaz 2024-től 2029-ig terjedő időszakra azt a testületet, akik segítik, vezetik, koordinálják az elkövetkezendő esztendőkben a gyülekezet életét, az egyházközség munkáját. Köszönjük szépen, hogy vállaltátok a szolgálatot. Most sor kerül a fogadalom tételre, a presbiteri esküre, amit a következőképpen fogunk letenni. Mindenki majd a jobb kezét a szívére teszi. Az én elhangzása után mindenki elmondja a nevét, mindenki mondja azt, hogy én, mondjuk én, Hella Ferenc, következő is úgy kezdi, hogy én, és akkor így megyünk tovább. Mindenki elmondja, ezt végigvárjuk, hogy legyen rend, és szép, ékes rendben menjen minden, ne legyen kavarodás, mindenki szépen, ügyesen elmondja a nevét. Utána pedig egy-egy rövid szakaszt fogok mondani, előmondom, és ti pedig mondjátok utána. Jó, ezt követően... Ugye a presbiteri esküt a főgondnok asszony is leteszi, majd pedig külön őtől a főgondnoki esküt is beveszem. Ezt követően pedig a presbiterek áldása fog következni, amikor ezt a mappát odaadom a kezetekbe, és úgy, hogy én lássam azt az ígét, amit nektek kell mondani, úgy tartjátok, és kézrátétellel kaptok egy-egy áldást. Isten szívünkre, szívemre helyezte ezeket az ígéket. Tegnap imádkoztunk, és ezért főgondnok asszonya, hogy Isten azt az ígét készítse és adja át, ami valóban bízunk benne, hogy erőt ad ehhez a szolgálathoz. Jó, tehát akkor a gyülekezet fennállva legyen tanúja az eskünek. Kérem, hogy a jobb kezeteket tegyétek a szívetekre, és mondjátok utánam, az én elmondása után mindenki saját nevét, végigmegyünk, mindenki elmondja, jó? Tehát Én Balogh László. Én Baranyi László. Én A Nagykanizsai Református Egyházközség presbitériumának tagja. A Nagykanizsai Református Egyházközség presbitériumának tagja. Isten és a gyülekezetem szín előtt. Isten és a gyülekezetem szín előtt. Esküszöm. Esküszöm.
hogy a megbízatásommal járó szolgálatomat, hogy a megbízatásommal járó szolgálatomat, Isten szent lelkét segítségül hívva, Isten szent lelkét segítségül hívva, legjobb tudásom, és képességem szerint, felelős szeretettel fogom végezni. Felelős szeretettel fogom végezni. Presbiteri feladataimnak, egyházunk és gyülekezetem, törvényes rendje, és elvárásai szerint teljesítem. A Nagykanizsai Református Egyházközség, és a Magyarországi Református Egyház, lelki és fizikai épülését szolgálom. Egész életemmel hirdetem Krisztus evangéliumának jó hírét. A Szent Háromság egy Isten dicsőségére, a keresztény testvéreim javára, Isten engem úgy segítsen. Amen. Most pedig akkor, Virág, tőled kérdezem, és kérlek, mondd utána. Én, Krihó Éva Virág, esküszöm a Szent Háromság Istenre, hogy a tisztemmel járó kötelességeket és feladatokat szolgálatomat Isten dicsőségére, egyházunk épülésére és népünk javára a Magyarországi Református Egyház rendjében úgy igyekszem teljesíteni, hogy az egyház hasznát mindenkor a magam hasznának elébe helyezzem. Isten engem úgy segíjen. Amen. Köszönöm. Köszönöm szépen, és akkor most következik az áldás. Balog László, ezt mondja Isten igéje, mert meg vagyok győződve, hogy sem halál, sem élet, sem angyalok, sem fejedelmek, sem jelenvalók, sem eljövendők, sem hatalmak, sem magasság, sem mélység, sem semmiféle más teremtmény nem választhat el minket Isten szeretetétől, amely megjelent Krisztus Jézusban, a mi Urunkban. Baranyi László, ezért örül a szívem, és újjön a lelkem, testem is biztonságban van. Megismerteted velem az élet útját, teljes öröm van te nálad, örökké tart a gyönyörűség jobbodat. Ámen. Csökölni tudnánkotak. Ezt mondja Isten igéje. Jézus azonnal megszólította őket, és ezt mondta. Bízzatok, én vagyok, ne féljetek. Falkó Otília. Jó az Úr, oltalom a nyomorúság idején, gondja van arra, aki hozzám áll. Gál Erzsébet, ezt mondja az Úr. Jó az Úr azokhoz, akik benne reménykednek, akik hozzám folyamodnak, jó csendben várni az Úr szabadítását.
Gurica Balázs, Istenetek, az Úr veletek megy, harcol értetek, és megsegít benneteket. Amen. Halászed itt, légy erős és bátor, maga az Úr vonul előtted, ő maga leszel, nem hagy cserben téged, és nem hagy el, ne félj és ne retteg. Dr. Imre András, ezt mondja az ige, mert nem a félelem lelkét adta nekünk az Isten, hanem az erő, a szeretet, a józanság lelkét. Ámen. Dr. Imre Károly, így szól Isten igéje hozzánk. Bízatok az Úrban mindenkor, mert az Úr, ami kősziklánk mindörökké. Uram, te szerzel nekünk békességet, hiszen minden te tettél, ami velünk történt. Ámen. Jesszenői Csaba, így bíztat Isten téged. Semmiért se aggódjatok, hanem imádságban és könyörgésben mindenkor hálaadással tárjátok fel kéréseiteket Isten előtt. És Isten békessége, amely minden értelmet meghalad, meg fogja őrizni szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Krívó Éva Pinánk, veled leszek, ahogyan Mózessel is vele voltam. Nem hagylak magadra téged, és nem hagylak el. Csak légy erős, és igen bátor. Tartsd meg, és teljesíts mindenben azt a törvényt, amelyet Mózes, az én szolgám parancsolt neked. Ne térj el attól, se jobbra, se balra, hogy boldogulj mindenütt, amelyre csak jársz. Unádám, erősítsétek a lankadt kezeket, tegyétek erőssé a megroskadt térdeket. Mondjátok a remegő szívűeknek, legyetek erősek, ne féljetek, ímé jön Istenetek, ímé jön Istenetek. Amen. Lelsényi Zoltánné, Manyika, azon a napon így biztatják majd Jeruzsálem. Ne félj, Sion, ne csüggedj el, veled van Istened az Úr, ő erős is megsegít. Repesre örül neked, megújít szeretetével, újjongva örül neked. Amen. Móra András, az Úr vezet majd szüntelen, kopárföldön is jót tart téged, és csontjaidat megerősíti. Olyan leszel, mint a jól öntözött kert, mint a forrás, amelyből nem fordul a víz. Dr. Nemespár, áldott az a férfi, aki az Úrban bízik, akinek az Úr a bizodalma, mert olyan lesz, mint a víz mellé ültetett fa, amely a folyói keresztül gyökerei. Nincs mitől félnie, ha eljön a hőség, lombja üde zöld marad, száraz esztendőben sem kell aggódnia, szüntelenül termi gyümölcsét. Dr. Nemesné, Dr. Lány Gabriella, ha vizet kell szállt, én veled vagyok. És ha folyókon, azok nem sodornak el.
Ha tűzben jársz, nem perzselődsz meg. A láng nem éget meg téged, mert én vagyok az Úr, a te Isten. Dolorosz Réka, ne félj, mert én veled vagyok. Ne csüggedj, mert én vagyok Istenem. Megerősítelek, meg is segítlek, sőt, győzelmes jobbommal támogatlak, mert én az Úr, a te Istened, erősen fogom jobbodat, és ezt mondom neked. Ne félj, én megsegítek. Ott a hajnalka, ezt mondja Isten igéje, az Úr védelmez téged, az Úr a te oltalmad jobb kezed felől. Nem árt neked nappal a nap, sem éjjel a hold. Az Úr megőriz téged minden bajtól, megőrzi életedet. Megőriz az Úr jártokban, keretedben, most is. Trifán Péter, ezt mondja Isten igéje. Uram, fegyelmezz nekünk, benned reménykedünk. Légy segítségünk, reggelenként szabadítunk a nyomorúság idején. Amen. Köszönöm szépen, és köszönöm a gyülekezet imádságos hátterét is ehhez a mai alkalomhoz. Még állva maradva a 134. Zsoltár első és második versét énekeljük. A második vers alatt majd kérem, hogy fáradjatok helyet. Jó? Az első vers így kezdődik. A Úrnak szolgái mindnyájan. Krisztusban szeretett testvéreim, most pedig a köszönetmondás szava hangzik el. Elsőként szeretném elmondani azt, hogy a Nagykanizsai Református Egyházközség presbitériuma köszönetét fejezi ki az elmúlt ciklusban szolgáló presbiter testvéreknek, azért a szolgálatért, amelyet végeztek. Hálásak vagyunk Istennek, hogy úgy tudtuk végigvinni ezt a ciklust, hogy mindenki itt volt közöttünk egész 6 éven át. Az előző ciklusban sajnos nagyon sokan elmentek a minden élők útján, nagyon megfogyatkoztunk, de az elmúlt 6 esztendőben, hálásak vagyunk azért, az elmúlt 6 esztendőért, minden szolgálóért, aki ott volt, szolgálattal, jelenléttel erősítette a gyülekezeti közösséget, vállalt presbiteri szolgálatot. Köszönjük a presbitérium nevében, köszönjük a gyülekezet nevében mindenkinek a szolgálatát.
Most pedig szeretnénk megköszönni azoknak a presbiter testvéreknek a szolgálatát, akiket majd kérek, hogy fáradjanak ide ki az urasztalához. Dr. Tóth Géza, Szilágyi István és Kisgyura János András, szíveskedjetek ide fáradni, és egy oklevéllel szeretnénk megköszönni azt a szolgálatot, amelyet tanúsítottatok, és szeretnénk elmondani azt, hogy köszönjük. Dr. Tóth Géza testvérünk 1973-ban lett presbiter. Az úgy néz ki, hogy 50 év. Tehát akkor lett presbiter Géza bácsi, amikor én születtem, sőt, hát egy picit hamarabb, mert januártól már végezte a szolgálatot, áprilistól. Na akkor kicsit a presbitersége idősebb, mint az enyém. Valóban nagyon sok minden lehetett az elmúlt 50 esztendő alatt, és köszönjük, hogy kitartottál mindvégig, és hogy ezen a mai istentiszteleten a presbitérium határozata értelmében köszönetünket fejezhetjük ki a szolgálatodért. A presbitérium a 15-én tartott presbiteri gyűlésen dr. Tóth Géza presbiter testvérünknek tiszteletbeli presbiteri címet adományoz. Köszönjük a szolgálatot, és Isten áldása legyen az életeden. Szeretettel köszönjük, Isten legyen veled továbbra is, és még sokáig segítsd a gyülekezetet a szolgálatban. Második a sorban, aki csak azért második, mert igazából 30 évig volt presbitere a gyülekezetünknek, Szilágyi István tanár úr, aki 1993-ban lett presbiter, tehát 30 esztendővel ezelőtt. Azt gondolom, hogy ez a 30 esztendő is azért sokat mutat, és sok minden történt, bár ebbe mi még talán nagyon sokan nem láttunk bele, hiszen nem voltunk itt, de azok, akik itt vannak közöttünk, azok tudják, hogy nem volt könnyű a gyülekezetnek az az időszaka sem. Köszönjük a kitartást, és sok áldást kívánunk a továbbiakban is, az életedre, családod életére, és kérjük az Isten szent lelkét, hogy munkálkodjon közöttetek, és hogy továbbra is legyél itt közöttünk, segítsd, amennyire leheted, teheted, erőd, engedi a gyülekezetet. Ugyanezen a presbiteri gyűlésen a presbitérium Szilágyi István testvérünk részére is tiszteletbeli presbiteri tisztséget adományoz. Úgyhogy téged is szeretettel köszönöm, Isten áldása legyen továbbra is az életedben. Köszönöm szépen. És végezetül, de nem utolsó sorban, mert majd lesznek még ilyen díjaink, ilyen tiszteletbeli presbiteri díjaink, ha máskor nem, majd 6 év múlva. Most szeretnénk megköszönni Kisgyura János András tanár úrnak azt a szolgálatot, amit 2005 és 2023 között végzett a gyülekezetben. Ez az elmúlt 18 esztendő, ennek én is részese vagyok már javában, hiszen már többet voltál velem presbiter, mint az előző lelki pásztor úrral. Úgyhogy örülök és köszönöm szépen a segítséget, a tanácsot, mindazt, amit én is kaphattam ez alatt az idő alatt, a szolgálatkészséget, amikor hívtunk, tudtál jönni, és mindig itt voltál, segítettél a szolgálatban. Kérünk, hogy továbbra is maradj közöttünk, és jelenléteddel, szolgálatoddal továbbra is erősítsd a gyülekezetet. A presbitérium ugyancsak 15-én tartott presbiteri gyűlésén számodra is tiszteletbeli presbiteri címet adományoz. Köszönjük, hogy itt vagy, maradj továbbra is velünk, tartson meg a jó Isten. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. És még ne menjetek helyre, mert a gyülekezettel akkor fennállva énekeljük a
134. Zsoltárnak a harmadik versét, megáldjon téged az Isten, ezzel kérünk közösen áldást életetekre. Köszönjük szépen.